I get high when I feel low. I'm real rich, but I'm real broke. Trying to find someone to hold. Mi kell ahhoz, hogy egy építkezés gördülékenyen tudjon haladni? Én úgy gondolom, hogy rendszerben kell gondolkozni, hiszen a rendszer szereplői, mint a mérnökök, a gyártók, a kivitelezők garantálják azt, hogy megfelelő időben az elképzelt otthon, a megfelelő helyen, az elképzelésnek megfelelő áron elkészüljön. Tehát, hogy ne elaprózódjunk magában a folyamatban, hanem legyen egy olyan segítségünk, aki az elejétől a végéig ott van velünk és segít nekünk. Ezt úgy is mondhatjuk, egy teljes menedzselési folyamat, ami végig kíséri az első elképzeléstől, az első kapavágástól a kulcsátadásig. Egy ház megépítése komoly költségekkel jár. Hogy lehet ezeket a költségeket csökkenteni? A folyamatok optimalizálásával és a felhasznált technológia jó megválasztásával. A fa alapú szereltechnológiás rendszer az pontosan ezt garantálja. So I turned and said, mister, I feel your pain. Truth is I've heard. Mit kell tudni a faváza szereltechnológiáról? Ezek az épületeknek a elemei gyárban készülnek, teljes magasságban, hosszban, úgyhogy már a nyílászárók is és a külső hőszigetelés is fent van a falakon, és így érkeznek a helyszínre és összeszerelik. Ma már minden technológia nagyon felgyorsult, van már 5 nap alatt elkészült ház is, most már sokkal fontosabb dolog az, hogy a CO2 kibocsátás, tehát a károsanyag kibocsátás egyre kevesebb legyen. Tehát az épületeknél az előállított termék, tehát amiből a ház épül, olyan anyag legyen, ami leköti a levegőből a CO2-t, tehát kivonja, másrészt működés közben pedig ne bocsásson ki az épület CO2-t, belül pedig olyan anyagok legyenek, ezek általában természetes bioanyagok. Nem is gondoljuk, hogy milyen hatással van az épület szervezetünkre. Ismert a beteg épület szindróma. Például kimutatták csecsemők vérében a külső vakolat műanyag szemcséit. Tehát az anyatejen keresztül bekerült a csecsemőbe, és nagyon sok ilyen anyag van, aminek különböző káros anyag kibocsátása van egy épületen belül. Tehát ma már ez egy nagyon fontos dolog, hogy olyan anyagokat válasszunk, amik egészséges környezetet biztosítanak számunkra. I was lost, but I was found when my knees hit the ground. Milyen előnyei vannak annak, hogyha az ember egy készházat vásárol? Számos előnye van, az egyik az, hogy nagyon gyorsan elkészül, nagyon egészséges környezetben lakik az ember, és hát nagyon olcsók az üzemeltetési költségei. És ráadásként nem kell klímát használni, ez a ház biztosítja azt a hőmérsékleti környezetet, amiben az ember jól érzi magát.